Sziasztok, kedves barátaim! Ma folytatjunk légző gyakorlatokat, hasonló témát, amit tegnap is tanultunk, ugyanolyan könnyű és egyszerű, és elmondom, hogy mire jó ez a légzés gyakorlat a vérnyomáson kívül. A manapság nagyon sok ember stresszel, aggódik és szétszóródik. És amikor ember nagyon nagy stresszben van, akkor mi történik? Akkor koncentráció zavar van, és ember nem tud odafigyelni a fontos dolgokra, nem tud valamit megtanulni, vagy megoldani. Vagy sokszor a megoldás csak attól függ, hogy mennyire koncentráljunk valamire. Nem tudjuk meditálni, nem tudjunk nyugodt maradni, és ezek a stresszes, mindenféle aggodalmas tudatállapotoknak az elmének ezt okozzák. Na most a légző gyakorlat, ami hasonló, mint a tegnap, segít teljesen megnyugtatni az elmét, és újra fokuszálni, és hihetetlen milyen nagy eredményeket tudjunk ezáltal elérni. Akkor hogyan lélegzünk? Tegnap beszéltünk 5 másodperc belégzés, 5 másodperc kilégzés, most fokozunk egy kicsit, ami sokkal egyszerűbb is lesz, és a következő képen kell csinálni. Le kell ülni, el kell lazulni, nem csináljuk mást, mint figyeljünk a légzésre. Arra kell figyelni, hogy hogyan test belélegzik, és kifújja a levegőt. Belégzés, kilégzés. Nem irányítjunk a légzésünket, hanem csupán megfigyelő vagyunk. És ez a kulcs a gyakorlatnak, hogy én most megfigyelő szerepet játszok, és nem irányítom a légzés, hanem csak próbálok észrevenni, hogyan áramlik be a levegő a szervezetembe, és utána ki fog áradni a levegő a szervezetembe. És ezt meddig kell csinálni? Addig, ameddig nem veszek észre, hogy most már teljes mértékben képes vagyok figyelni a belégzésre és a kilégzésre. Utána még egy pár belégzés-kilégzés megcsinálom, és abban lehet hagyni. Zseniális gyakorlat. Én használom ezt a technikát, nekem nagyon sokat segít. Próbáljátok ki, írjátok a kommentekbe, hogyan ti alkalmaztok, és milyen esetekben segített. Írtatok már nagyon sokat kurkumás vízről, látszik, hogy nagyon sokan néznek, és használják, és hasznos, és örülök ennek. Iratkozzatok fel a csatornára, nyomjatok meg a csengő gombot, lájkoljatok a videót, írjatok a kommenteket, nem sokára újra találkozunk. Hare Krishna!